Sok szeretettel üdvözöllek benneteket, ezzel a gyönyörű kis tövessel szerettem volna beköszönni. Itt vagyunk Harsányban, és ha érdekel benneteket, hogy hogyan zártuk ezt a túránkat, milyen érdekességek vannak, ötletek, hogyan készültünk erre az idei első túránkra, erre a komolyabb túránkra, akkor arra kérlek benneteket, hogy tartsatok velünk. Először is szeretném leszögezni, hogy nem egy újabb harsányi horgászóráról szóló filmet szeretnénk forgatni, hanem a harsányi horgászatunkat felhasználnánk arra, hogy értékes információkat osszunk meg veletek. Többek között melyek is ezek? Például, hogy szerintem a horgászoknak a legnagyobb dilemmája az, hogyha egy olyan horgászvízre kell elindulni, ahol nem horgászott még soha életében, vagy nagyon régen, és már nincsenek meg azok a tapasztalatok, meg rutinok, milyen csalival induljon el, milyen mennyiséget vigyen, milyen technikát használjon. Szerintem mindannyian ezzel nézünk legtöbbször szembe. Fontosnak tartom azt is elmondani, hogy egy kezemen meg tudnám számolni, hogy hány alkalommal voltunk itt horgászni ezen a harsányi tavon. Ebből is szinte minden alkalommal versenykörülmények között. A másik fontos információ, hogy legutoljára itt 4 évvel ezelőtt horgáztunk. Tehát azóta nagyon sok minden történhetett, nagyon sok minden változhatott, úgyhogy én bennem is ugyanúgy itt volt a dilemma a horgásztúra előtt, hogy milyen stratégiát alkalmazzak. Itt rögtön adja magát a kérdés, hogy hogyan szerezhetünk értékes információkat a tóval kapcsolatban. Ugye rengeteg fórum van, Facebook, közösségi oldal, amin keresztül érdemes olyan horgászokat elérni, akik már nagy tapasztalattal rendelkeznek azon az adott tavon. És tőlük lehet információt begyűjteni, hogy mely időszakban, mely helyek azok, amik a legjobban működnek, vagy milyen stratégiát érdemes alkalmazni. Én is így ismerkedtem meg Krisztiánnal, aki ezen a tavon már sokat horgászott, és talán nem túlzás azt mondani, hogy sok tapasztalattal rendelkezik. Egy klubtagsági rendszer működik a tavon. Nagyon hamar, januárban történik a sorsolás, és ez alapján a tó szabályzat szerint lehet foglalni. Tehát akkor várjál, akkor összességében akkor itt leszögezhetjük, hogy ezen a tavon ez nem az van, hogy én ide telefonálok, hogy én erre a helyre szeretnék leülni horgászni, hanem tulajdonképpen év elején, akik jelentkeznek, azok között sorsolással dől el, hogy ki milyen helyre kerül. Tehát az is lehet, hogy a leghátrányosabb helyre fogunk kerülni. Nehéz ezt is megmondani, hogy hátrányos-e egy hely, ugyanis nagyon változatos a horgászat ezen a tavon. Van olyan, amikor az én általam előnyben részesített hely a Keresztgát, oda szeretünk nagyon járni. Neked akkor az a kedvenced a Keresztgát? Igen, és például a tavalyi éven volt ott egy viszonylag gyengének mondható pecánk. Erre a régi napjegyes oldalra tudtunk most foglalni. Ez egy nagyhalas pálya, ahol most vagyunk, itt a tónak, hogyha a falu felől jövünk az elejébe. Akkor évközben lehet foglalni még helyet, vagy itt már eldől minden év elején? Előfordul visszamondás, viszont ugye a foglalási rendszerben rengeteg várakozó van, aki mondjuk nem tudott helyet foglalni, és az alapján történik a helyfoglalás. Értesít minket a tógazda, és így tudunk helyet foglalni. És akkor eldönthetjük, hogy arra a helyre, ahol üresedés van, szeretnénk-e menni, vagy nem. Igen. És akkor tulajdonképpen, ha jól tudom, akkor ez a hely is így szabadult fel, hogy valaki visszamondta, és akkor te erre csaptál le. És úgy tudtunk jönni. Igen. És akkor ez hanyas állás pontosan? Mi ennek a? Most a 7-es bojlis álláson vagyunk. 7-es bojlis álláson. Ez régen egy rendkívül felkapott napjegyes hely volt. Nem tudtunk soha leülni ide, rengeteg halat fogtak innen, és nagyon szépeket. Ezért is örültem, amikor Péter szólt a tógazda, hogy felszabadult ez a hely, és tudunk ide jönni. Jó, tehát akkor leszögezhetjük, hogy nem egy rossz helyen ülünk. Ez nem egy rossz hely. Amióta a Keresztgátra bekerültek vízforgatók, azóta nyáron érezhetően az egy haltartó hely, ott oxigéndúsabb a víz. Viszont akkor az egy előnyösebb, tehát ki lehet mondani, talán az a favorit hely, akkor a Keresztgát körüli, ahol a vízforgató van. Viszont a nagyhalak szempontjából én még mindig azt mondom, hogy ez a rész, amit én előnyösebbnek hát ezt jobban preferálod a nagyhalat. Nyilván a legtöbb horgász szeretne, aki ide eljön, minél nagyobb halat fogni, de hát ugye az is jó, hogyha közben meg darabszámot is lehet fogni.
Beszéljünk a csali választásról, vagy a csalizásról. Ti milyen stratégiát alkalmaztok, mikor idejöztök? Hát bólis módszerrel horgászunk ugye mi is. Nagyon nagy távokat kell dobni, nem túlzás, tehát itt is, ahol most vagyunk, 130 méteren van egy meder, azt inkább túl kell dobni, de hogyha elé dobunk is lehet csipegetni, viszont arra is oda kell figyelni, hogy a mederbe ne dobjunk bele, ott elég mély az iszap, úgyhogy itt egy 140 méteres dobásra szükség van ezen a Tehát akkor aki ide jön, azt elmondhatjuk, hogy készüljön fel, hogy azért a legtöbb horgászállásról minél nagyobb távolságra kell horgászni. És nyilván ezt meg is kell tudni etetni. Ezt meg kell tudni etetni, és a harmadik napon is meg kell tudni dobni, ugyanis a harmadik napon, főleg ha mondjuk egy pörgős pecán van az ember, azért már a 140 méter egy szponbbal mondjuk etetés közben az egy kemény táv. Mit jelent a pörgős peca itt? Hát amikor vannak olyan éjszakák, hogy nem alszik az ember, olyan is van, hogy kapás nélkül megússzuk, mikor melyiknek örülünk. Mondjuk egy 72 órás horgászaton hány darab halat lehet fogni, amikor pörög, amit te pörgősnek nevezel? Hát itt előfordulhat egy 100 darab halaspeca is. Az nagyon szép. Nagyon szép halállomány van. De hogy hallottam itt a szomszédoktól, hogy nem egyszer előfordul olyan is, hogy betliznek, tehát hogy halfogásig nem jutnak el. Igen, érdekes. Nagy nyomás van a vízen, rengetegen egész évben horgásszák. Ugye szabad hely sincsen, általában még novemberben is nehéz kijutni. Gyakorlatilag amikor befagy a tó, akkor szűnik meg a horgászat, és ahogy lemegy róla a jég, azonnal elkezdődik gyakorlatilag a horgászat a vízen. Akkor összefoglalva, visszatérve a csalizásra, a csalizásnál ti kimondottan a boilit preferáljátok, ti magokat, vagy ilyeneket, pelleteket, ilyeneket szoktatok valamit használni? Vagy? Próbálgattuk, de nagy keszegállománya van a víznek, nem ritka itt a 3-4 kilós dévér sem, 1,5-2 kilós kárászok, és ellehetetlenítik a nagypontyok megfogását, mert elhúzzák ugye hamarabb a csalit. A következő kérdésem, hogy főzött vagy oldódó? Hát tapasztalataink alapján az oldódó bojlik. Ennek ellenére is, hogy mégis dévérek vannak, ugye, és ezt tudjuk. Igen, sűrűbben kell cserélni. Sűrűbben kell cserélni. És egyébként is lehet, hogy rossz helyen horgászunk, nem baj, hogyha az ember mondjuk 2 óránként újra dob. Aha. Akár éjszaka is. Értem. Értem, és te konkrétan milyen ízeket, vagy milyen csalikat preferáltál, amivel horgáztatok? Mindig a fűszeres ízek, meg még a squid octopus. Gyümölcsöset mi itt nem tapasztaltuk, hogy jó lenne, de ettől függetlenül lehet, hogy vannak olyan gyümölcsös ízek, amik megfelelnek a vízen. Szerintem ezek a fűszeres és squides ízek. Tehát a fűszeres és a halas jellegű. A Hollywood pellet volt régebben, ami nagyon jó csali volt, önmagában akár egy pop-up-pal. De azzal mi történt, hogy ezt miért hagytátok el? Vagy? Hát átálltunk a boilira, a squides boilikra. Kimondottan mindig a boili az, ami... Igen. És a mennyiségben? Ti milyen mennyiségeket használtatok olyan horgászatokon? Hát a tavon limitálva van az etetés, és nem is vagyunk egyébként a nagy etetés hívei. Azért is szerettem volna, hogyha eljössz velünk erre a túrára, mert szerettük volna látni, hogy egy minőségi boili mennyire lehet vele úgymond kisebb mennyiséggel ugyanazt a mennyiségű halat megfogni, mint amikor kijövünk egy gyengébb minőségű, akár többet is, kijövünk egy gyengébb minőségű boilival, és mert ugye szórjuk, mondjuk el, hogy ugye ti nem SVS-szel horgáztok, hanem nektek saját vállal, vagy nem is gyári boilikat használtatok, ha jól tudom. Igen. Olyanokat használtunk, viszont a mostani pecánkon kiderült, így már a második napon, hogy ez egy kicsit igen alul maradt. Felsültünk a saját boilival az etetésünkön gyakorlatilag. Igen, és ti mi alapján választottatok csalikat egyébként? Tehát, hogy csak ebbe is, hogy segítsünk a nézőknek, hogy... Az itteni tapasztalatok alapján, amiket így az évek során gyűjtöttünk, meg esetleg a helyi horgászok is, amiket használnak, ugye, amivel szórják a vizet, úgy gondoltuk, hogy az lesz a bevált íz, már megszokták a halak, de igen, itt ez hagy ragadjam meg ezt a helyzetet, hogy ez én sokszor tapasztalom, hogy ez egy ilyen tévhit, hogy
sok helyen azokat a csalikat preferálják, amit a legtöbben használnak, mert nyilván a fórumokon vagy közösségi oldalakon az szerepel a legtöbbet, és akkor úgy gondolják, hogy mivel sokan azt használják, akkor azzal lehet az ember a legeredményesebb. De azért ez nagyon sokszor bebizonyítja, megmutatja, sőt a jelen helyzetben is, ugye igen. meglátod, hogy ez egyáltalán nem így van, és ugye ezzel a nézőknek is én szeretnék bátorítást adni, hogy most nem feltétlenül kell mindig ahhoz ragaszkodni, hogy éppen ott mit preferálnak, hanem mindenki a saját gondolatát, a saját ötletét vigye bele, a tapasztalatát, amivel más tavakon is jó eredményeket ért el, azt nyugodtan megpróbálhatja, mert sokszor ezek a minőségi csalik, ugye ezek sokkal jobban működnek. Gyertek, akkor tartsatok velem, és nézzétek meg, hogy én hogyan és mivel készültem fel erre a túrára. Először is a csaliról szeretnék beszélni. Ugye, ahogyan Krisztián mondta, hogy itt limitálva van éppen mindig az aktuális horgászrend alapján, amit ott figyelembe veszik, hogy milyen időjárási körülmények vannak, hogy nyilván, hogy védjék a tavat és a tónak a halállományát. Ezért ugye a másik információ, ami volt, hogy ugye oldódó bojli az, amit preferálnak, tehát én 24-es átmérőjű bojlikat választottam, oldódó bojlikat, az egyik az C3-as, a másik pedig a C2-es. Ezek ugyanúgy, mint a gyári készítésű bojlik receptje alapján készült, egy-két apró változtatással, mert én még mindig az a régi módi bojlis vagyok, aki szereti, hogyha frissen készül el a csalia. És amit még szeretnék elmondani, ami még a különbség, hogy mivel frissen készülnek, ezekben nem tettünk bele tartósítószert. Nyilván a boltok polcain szereplő csalikban ez minden gyártónál, ahhoz, hogy ott 2 évet elálljon, ahhoz tartósítószert kell, hogy belerakjanak. Ami az előnyünk az SBS-nél, hogy mi olyan tartósítási eljárást használunk, amivel úgymond minimálisra csökkenthető az, hogy a hal számára ez úgymond visszást okozzon. A másik fontos dolog, elárulok egy titkot, hogy itt most én egy olyan technikát alkalmaztam, hogy az aromát lecsökkentettem minimálisra benne. Ugyanazok az aromák vannak benne, ugyanazok az összetevők, de csökkentettünk az aromennyiségén. Hogy miért? Azért, mert én megfigyeltem, hogy ezek a nagytestű halak érzékenyebbek úgymond a nagyon erős illatokra, inkább a naturális dolgokat jobban szeretik, és akkor a kevesebb aromával úgymond jobban lépre lehet csalni, meg mivel ez többnapos horgászatról beszélünk, ezért nem tellítődik meg olyan hamar aromával, és egyre jobban be lehet állítani az etetésre a halakat. Sokszor ugye gyári csalikkal, vagy ilyen nagyon aromásított és alacsony beltartalmú csalikkal oda jutnak a horgászok, hogy az első nap jól fognak vele, a második nap még gyengébben, és a harmadik naptól már halfogásig szinte alig tudnak eljutni azokkal a csalikkal, aminek alacsony a beltartalma. Viszont ezeknek magas beltartalmú csalik, ezekkel, hogyha etetünk, akkor annak kell lenni az eredményének, hogy minden egyes nappal egyre több halat kell, hogy fogjunk. Nézzük akkor a csalikat. A hajszálelőkére kimondottan ezeket a wafters csalikat fogom felhelyezni. Ezek ugyanolyan összetételűek, mint amivel etetek, és ez szerintem egy nagyon fontos dolog, hogy amivel etetünk, azzal is horgásszunk, és ezek parafával vannak kikönnyítve. És itt szeretnék egy fontos dolgot nektek elmondani. Többször megkeresnek minket kérdésekkel, hogy akkor most mi a wafters, még csali wafters, hogy van. Azt szeretném letisztázni, hogy nálunk ez az SBS-nél hogyan működik. Nálunk ez úgy működik, hogy ami wafters csali, az ki van könnyítve parafával, az nem fog elemelkedni, az nem fog lebegni. Ha önmagában rádobjuk a víz tetejére, akkor is lesüllyed, csak sokkal könnyebb, mint azok a társai, amivel etetünk, és ilyenkor a hal, amikor rászív, az a parafa miatt, a kikönnyítés miatt kikönnyíti a horgot is, az előkét is, és még akkor is könnyebb lesz, mint a többi bojli, amivel etetünk, és amikor a hal rászív, az első, ami bemegy a szájába, az a kikönnyített csali. Ezek a waftersek. Vannak olyan pop-upjaink, amelyek ki vannak úgy könnyítve, hogy ha felteszünk hozzá mondjuk egy 6-os horgot, akkor a pop-up az lebeg, de a horog az karcolja szinte az alját, vagy a horog lent van az alján. Meg vannak azok a pop-upjaink, amelyek a normál pop-upok, azok pedig teljes előke hosszában meglebegtetik az előkét. De egy csalit nem az határozza meg, hogyha felrakom a horgot, meg felrakok hozzá dolgokat, akkor most azáltal wafters lesz, vagy pop-up lesz, hanem a csalit az határozza meg, hogy amikor rádobom a vízre, hogyan működik, ami fennmarad, az pop-up, ami lesüllyed, de könnyebb, mint ugyanolyan társai, az pedig a wafters. Bandi, merjük.
úgy tűnik kezd beérni az etetés. Megtartom ezt a gyönyörű szép tükröst. Sikerül. És közben az érdekesség az, hogy a háttérben meg Bandi fáraszt. Éppen most fárasztottam ki ezt a gyönyörűt, és a társam Bandi már ott fárasztja a másikat. Úgyhogy szerintem túlzás nélkül mondhatom, hogy beérett az etetés. Haj, de jó. Nézzük ezt a gyönyörű tükröst, amire reggel itt ébredtünk. Megpróbálom megtartani. $22.10, meg 2 kg 20 deka a zsák, amiben benne van, úgyhogy 22 kg 10 deka. Napközben, hogy ezt a távolságot pontosan meg tudjuk etetni, SPOMB-ot használunk. A SPOMB-ban oldódó és főzött van vegyesen, 2/3 oldódó, 1/3 főzött, és a két íz, amit mondtam, a C2-es és a C3-as 24-es van benne. És a másik, ami még érdekesség, hogy ugye mindig figyelembe kell venni a helyi horgászrendet, hogy mikor, hogyan lehet etetni. Itt reggel 5:30-tól 6:30-ig lehet egy órát, és este 7-től 8 óráig egy órán keresztül csónakkal bemenni, és akár csónakból is meg lehet etetni. Mi ezt arra használtuk, hogy az oldódó és a főzött bojlit vegyesen etettük, és az etetéstől visszább, olyan 8 méterre körülbelül etettünk 1 kg tigrismagyarót és 1 kg főzött kukoricát, ami úgy frissen volt előtte lefőzve és le volt fagyasztva, hogy ne legyen erjedt. Ezt azért csináltuk, mert az egyik az, hogy a dévért lehúzzuk a bojlis etetésről, a másik pedig én azzal tisztában vagyok, hogy a nagyobb testű pontyok szeretik, hogyha az ilyen apró magot, amikor a dévér megeszi és kiüríti magából, az már olyan, mint egy ilyen előemésztet, mert nem tudja teljesen megemészteni mindent a dévér, és ezen a nagy testű pontyok szeretnek úgymond táplálkozni. De nyilván ezzel óvatosan kell bánni, mert hogyha túl nagy mennyiséget etetünk, akkor félő, hogy behúzzuk a dévért, és akkor leoldódik a csali 24-esről akár 16-os méretre, akkor meg rengeteg dévérkapásunk lehet. Úgyhogy ezért én ezt a 8 méteres távolságot választottam, hogy azzal egy kicsit odébb húzni az etetéstől. És akkor így a bojlis etetésről tudjuk fogni a pontyokat. Még egy érdekesség, hogy ugye napközben, ugye így a SPOMB-bal, hogy tudunk etetni, éjszaka viszont nem lehet SPOMB-ozni, így éjszaka csak és kizárólag a dobócsöves etetés jöhet szóba, és a dobócsővel a 24-es oldódót becsövezzük. Megnéztük a csalit, most pedig ami fontos dolog, hogy hogyan lehet ekkora nagy távolságra eldobni. Az első ugye ott kezdődik, hogy a horgászbot. Sokan kérdezik azt is, hogy mi milyen horgászbotot használunk. Mi egy egyedi gyártású Century horgászbotot használunk, ami egy ilyen Black Edition Fantázia névre hallgat. Ez azért van, mert például ugye sokat versenyzünk, és van, ahol versenykörülmények között akár 140-150 méteres távolságból kell, lehet, hogy éppen 1,5 kilós kis pontyokat kifogni. És ennek a botnak az a különlegesség, hogy nagyot lehet vele dobni, karakteres, de mégis a spitze az lágy. Ezzel kiküszöbölve azt, hogy ha nagy távolságról fogom a kis testű pontyot, akkor az, mikor ott elkezd vergődni és olyan lágy a szája, akkor nem fog leverődni a horogról, mert a spitz enged annyi játékot, hogy nem tudja magát leverni a végszerelékről. De
fontosnak tartom elmondani, hogy most nem csak ilyen nagyon drága egyedi tervezési botokkal lehet nagy távolságra horgászni, igazából egy 3,5 librás, 370-es, 380, 390-es horgászbotokkal már nagy távolságot meg lehet dobni. Itt annyi csak a különbség, hogy az egyik az egy kicsit úgymond karakteresebb, és akkor jobban bele kell állni, és egy kicsit jobban megterheli a vállat, a másik meg lágyabb és kevésbé terheli meg. Ezek között van különbség árkategóriában, de nem kell ehhez 100 000 forintos bot, hogy ilyen távolságra valaki el tudjon jutni. A következő ugye a zsinórnál, itt fontos a zsinórvastagság nyilván a főzsinórnak, hogy minél vékonyabb monofil zsinórt használunk, nyilván annál nagyobb távolságra tudunk horgászni, de itt ugye a szabályzatban benne van, limitálják a zsinórt méretet is, tehát 25 mm-es átmérőnél vékonyabb zsinórt, főzsinórt nem lehet használni. Tehát mi ilyet alkalmazunk, és a végére pedig, mivel itt nagy távolságra kell dobni, és minden méter számít. Mint ahogy említettük, hogy ugye van úgymond egy meder, és a medernek az egyik oldalát és a túloldalát kell horgászni, mert a mederben 40-50 centis iszap van. Ezért az, hogy a meder túloldalát el tudjuk érni még szeles időben is, ez ugye minden méter számít. Ezért most itt jelen körülmények között ezt a szabály engedi, nem monofil dobóelőtét zsinort használtam, bár azt szoktuk a legtöbbször preferálni, meg azt szeretjük, de most itt használtunk fonott dobóelőtét zsinort. Ez akkor engedélyezett, hogyha a fonott fő dobóelőtét zsinór után 1 méter leadcore van felkötve. Én ebből ugye a leadcore-nál itt a Dive Master-t használtam, ami 45 librás, ennek a különlegessége, tudjátok, hogy bele van szőve, úgymond az ólom, nem benne van, hanem szálanként van közészőve, és így lesüllyed a vízbe, mégis látjátok mennyire lágy. Végszerelékként ugye itt ezt a Helichot szisztemet használtam. Én azért szeretem ezt nagyon, mert ezzel a technikával úgymond meg tudom akadályozni, hogy ezeknél az extrém nagy dobásoknál is, hogy úgymond az előke felakadjon. Itt horogelőkének szintén a Dive Master-t használtam, ami egy 20 librás, tehát ugye itt leadcore-nak 45 librás, előkének pedig a 20 librását. Ez is egy nagyon lágy, mégis elfekszik az alján, vagy pedig aki szeretné, ajánlom még a bevonatos előkét, ezt is, azt is szoktuk használni. A bevonatos előke az azért jó még, hogy az még ad egy tartást neki, hogy még véletlenül se tudjon feltekeredni az előke. És akkor még egy fontos dolog, amit szoktak kérdezni, hogy az ólom, én ehhez a bothoz 130 g-os ólmot szoktam használni, ez az a súly, amivel a legoptimálisabban tudom a legnagyobb távolságot elérni. És jelen pillanatban egy 6-os horgot tettem fel rá, és akkor 24-es oldódó csali van felkötve rá. Tehát ez a szerkó az, amivel el tudjuk érni akár a 150 méteres távolságot is, még úgymond szembeszélben is. Kapás lesz. Húzza, ha, figyelj, vegyétek, figyeljetek, ez füstölni. Ez jó. Az érdekesség az, hogy itt az elmúlt 6 órában volt mindenféle időjárási tényező, itt volt eső, itt voltunk termoruhában, itt voltunk rövid nadrágban. Tényleg egyáltalán nem kedvező sem a halak, sem a mi számunkra ez a horgászidő. De az érdekesség az, hogy most jött egy ilyen frissítő zuhé, és akkor tényleg olyan, mintha a halak elindultak volna visszában mélyebb részre. És a másik érdekesség, hogy eddig szinte majdnem végig a C2-es bojlival fogtuk a halakat, és most az első kapás, ami most itt jött, ez C3-asra jött. Tehát, hogy a fűszeresre. Mindjárt meglátjuk, hogy mit sikerült vele fogni. Sőt, gyönyörű. Ez 20 plusz, igen. Gyere!
Lassan a túránk végéhez érünk, elértük az 50. órát, szeretnénk nektek egy összegzést elmondani, de előtte még annyit engedjetek meg, hogy hát azt gondolom, hogy nem egy egyszerű túrán vagyunk túl, mert ez alatt az 50 óra alatt kb. 3 óránként változott az időjárás. Ültünk itt napközben termoruhába, rövid nadrágba, 10 perc alatt megváltozott úgy az időjárás, hogy olyan hideg szél fújt, eső esett, utána megint napsütés, tehát az embernek tényleg az ember azt tudta, hogy mit csináljon ebbe az időjárási körülmények között, tehát az időjárás egyáltalán nem mellettünk volt, de ennek ellenére én azt gondolom, hogy így is sikeres túrát zártunk. Segíts nekem, Krisztián, te jobban számoltad, körülbelül 20 darab körülbelül 20 pontyot fogtunk, aha, hát ez nagyon szép átlagsúlya. Igen, mennyi volt így? Körülbelül ilyen 15 kiló körül számoltunk, ugye? 15, és akkor összességében azt megjegyeztem, hogy 3 darab 20 fölött itt fogtunk. Igen. Ugye volt egy 20 kg 26 dekás, egy 21,06-os és egy 22 kg 30-as. Igen. Hát én azt gondolom, hogy azért ez tényleg semmi okunk szégyenkezésre. Én még amit talán így összefoglalva elmondanám, hogy erősítsd meg te is, hogy te így látod-e vagy nem, hogy igazából a minőségi bojli érdemes használni, ugye ebből kevesebb kell, de igen, mégis ugye azért csak beáll az etetésre a hal, és akkor vissza-visszatér, és tényleg nyomás alatt, mikor ilyen nehezen lehet halat fogni, akkor ez mindig megmutatja magát. Te mit éltél meg ebből? Hát ugye még én nem használtam ezt a bojlit itt, de ezután a horgászat után, Zoli. Akkor meggyőzött? Hát ez gyakorlati érvelés volt, elég agresszív, ezzel a 3-20 kilós pontja. Na, örülök neki, hogy te is így élted meggyőztél. Na, örülök neki. Én meg szeretném megköszönni, hogy meghívtál bennünket, és lehetőségünk volt, hogy ugye, hogy itt horgászunk, és egy ilyen szép horgásztúra végén legyünk, úgyhogy köszönjük szépen neked. Én köszönöm, Zoli, hogy együtt horgászhattam veled. Na, tehát ez a legjobb, mikor együtt tudjuk egymást építeni a horgászok. Rengeteget tanultam tőled, és még fogok is. Köszönöm szépen, a nézőktől pedig akkor búcsúzunk, és akkor azzal zárom soraimat, hogy tartsatok velünk legközelebb is, találkozunk a vízparton.